Ágoston Ivett, Kálnai Adél levél anyához. Anya, én magam sem tudom, mi történt velem. Hirtelen nagy lett a szám, és hosszú a kezem. Még a hangom is megváltozott. Pofákat vágok és ugrándozok. Még akkor is, mikor tudom, nem volna szabad. S néha az elfojtott nevetéstől rázkódik velem a pad. Anya, én sem tudom, mi lett én velem, de már nem tudok megülni csendesen. Mindenről eszembe jut valami más, nehezebben megy a tanulás. Időnként csak úgy ábrándozom a könyv fölött, máskor meg mindenkit fellökök. Idétlenkedem, mondják, akik látnak, s én is inkább látom magam valaki másnak, mint kedves, jó gyereknek, aki régen annyira örült minden apróságnak, cukornak, perecnek. Most mindig valami más kell, divatos ruhák, pénztárca, sok pénzzel. Tudom, jobb lenne lenni jónak, megint kedves, szófogadónak. Nem értem, miért nem jön ez össze? Ó, jöjjön már valaki, s újra töltse fejembe azt a sok-sok illemszabályt és tanácsot, amit tőled kaptam, mióta csak vagyok neked. Mert ez mind valahogy most elveszett. S félek nagyon, hogy mit szólsz ehhez. Anya, én sem tudom, mi van. Megbántalak szóval, vagy hangtalan. Vállat vonok, s vigyorgok kínosan, ha kiderül. Valami már megint nem jól van itt belül. Anya, én sem tudom, meddig tart ez, mi lesz. De azt éreznem kell, hogy szeretsz. Szeretsz, nagyon-nagyon. Még jobban talán, mint egykoron. S éreznem kell, hogy türelmed végtelen. Anya, köszönöm, hogy segítesz nekem.